Szeretettel köszöntöm a Koroknai Dániel Tehetséggondozó Általános Iskola megjelent tanulóit, pedagógusait és minden kedves vendéget, aki eljött a mai műsorunkra. A színjátszó szakkörös diákok lelkesen készültek erre a napra, amikor bemutathatják színészi tehetségüket. A tanulók, Benedek Elek, az Életvize című művet fogják megjeleníteni a színpadon. A műsorban szerepel az 5. osztályból Alexa Virág, Csengeri Lili, Duhonyi Zsuzsanna, Kender Réka, Tarboldi Zsár, a 6. osztályból Csákvári Ádám, Várajai Balázs és Zsimana György, a 7. osztályból Makkai Regina és Tamás Barbara, a 8. osztályból Juhász Flóra. Fogadják szeretettel a diákok műsorát!
Bismarck. Nem tetszik ez nekem? Nem tetszik sehogy sem. Szabad Duliskám, hívd el a balzsam belül doktorurat. Tudod, a felvékből. Ő talán többre megy. Egyik lába mit, a másik meg ott. Futok, édesanyám! Attól tartok, az én tudományom itt már kevés. Ezen már csak a
életünkbe segíten. Meghozom én, de hol találom? Na látod, fiam, ez az, ami aggaszt. Egy gonosz boszorkány ölt a sziklás hegységen is túl. Rortól nem múlhat az édesapám élete. Egy életem egy halálom, én bizony megpróbálom. Holnap pirkadatkor indulok is. Ez bátor döntés, fiam. Legyen hín az eszed és a szíved, és nem lesz. Köszönöm, kedves anyuka, köszönöm. Fogadj el ezt a szakajtó almát. Másom sincs már, amivel meghálálhatnám jóságát. Tegye csak el, kedveském. Maguknak nagyobb szükségünk van rá. De most már megyek, még ha nem is teledik. Aztán üzenjenek, sikerült-e meghozni az élethintit. Legyen magukkal a szerencse. Minden jó. Viszlát. Na, tegyük el magunkat holnapra. Reggel lesz dolgunk, épp elég. Már meglátom a sziklás egyeket.
Ha azon is túljutottál, meglátod majd a boszorkányházát. A küszöbön ül a macskája. Etesd meg valamivel, mert különben nem jutsz be a házba. Köszönöm, Balamocska! Ez nagyon sok segítség volt. Jár szerencsével. Na, kijöttem az erdőből. És tényleg, itt vannak a hegyek. De magas a szúcsú. De édesapám még egy sem fár. Na, ott a kunyó. És tényleg, ülej macska a küszöbön. Éhes van, Cicuskám. Éhes bizony, gyomrom korog. Több napja a szemem kopog. Jó lenne pár falatocska, csak a banya meg ne tudja. Talán csak, Cicuskám, azt hiszem, van valami a számunk. Fogtál, édes mosztós kalács, édesanyám sütötte. Jó lesz, adjak gyorsan, kalács helye a hasamban. Téged vár az én gazdám, élekvizét nem adjam. Nem kérdezem, hogy adja-e. Meritek egy üveggel az élet vizéből, és már itt sem vagyok. Na persze, ahogyan azt elképzelted, miáú! Adjon Isten, öreg anyám! Adjon bizony, de neked nem. Tudtam, hogy jössz, de inkább maradtál volna. Látom, nagy munkában van, nem visszavarom soká. Csak meritek egy üvegből az élet vizéből, és már itt sem vagyok. Magamért nem is kérném, a nagyban egy édesapámnak van rá szüksége. Megköszönném a jóságát, ha segít öreg anyám. Szerencsét, hogy öreg anyának szólítottál, mert hogy ilyen szépen kértél. Nem így történt volna, mert a békaképében kortoknál lehessen be. Nem bánom, azt megyek a kérésedre. Feküdj be te is, reggel te állom, mint kérek cserébe. Hosszú! Jaj, égszengés, földrengés, hegyomlás, jaj, merre szaladja? Mit ijedezik? Ne ijedezzen, csak a macska volt. Inkább azt mondja gyorsan, mi a dolgom? Sietek mi hamarabb haza édesapámhoz. Tudom, nem lesz ilyen sűrűs, ha meghalod, de te akartad. Látod a hegyet? Amo, na azt tedd a földel egyenlővé, ültesd a szőlővel. Holnap reggel az abban készült, annak a levében készült barra a kövén. Na, ez jó, aki találta öreg anyám. Bárcsak, Cicuskám, megfújom a sípot. Lesz, ami lesz. Kérlek, ne szólj egy szót se! Ne veszegessük az időt! Tudom, mit kíván a vérbanyám. Te csak feküdj le, reggelre teljesül a kívánsága. Ez a szűrű hegyenlő, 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 nálam van a keszkenőt, keszkenőt. Vissza nem adom, drága jak a bangyalom. Hely, drága, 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 hely, jakab te. Itt a bor, vigy gyorsan. De ne feledd, csak megfőd a sípot, és én a segítségedre leszek. Köszönöm, Galambocska, köszönöm neked. Remélem, más parancsa nem lesz a bimboszorkánynak, sietem hozzá. Azt mondom, hogy várd ki a végét. Itt a bor, öreg anyám, hol az életvizet? Viszem gyorsan. Nem úgy van, az hékás, ilyen olcsón nem adom. Akkor a tiéd, ha kivágod a fenyvest, a helyét bevetem a húzával, és holnap reggel az abos több kenyérrel kínálsz, hanem üres kézzel hozza. Ezt is jól kitalálta, öreg anyám. Kérlek, ne szólj egy szót se! Ne vesztegessük az időt! Tudom, mit kíván a vérbanyám! Te csak feküdj le, reggelre teljesül a kívánsága! Égi búzaszál, hajnal csóva száll, hajnal segíts nekünk arra kérni már! Égi búzaszál, hajnal csóva száll, hajnal segíts nekünk arra kérni már! Itt a kenyér, vigy gyorsan! Csak megfőd a sípot, és én a segítségedre leszek! Köszönöm, Galambocska! Köszönöm neked! Remélem, más parancsa nem lesz a bimbó szolkánynak, s vért a vízet. Édeznek le! Itt a kenyér, öreg anyám! Látom, nem tudok kifogni rágat. Fogd hát, és siess le a lábához. Tudom, odaérsz még időbe. Most menj, de tud, én nem akartam, mégis megkedveltelek. Jóra való, beszerdesülünk, ne lehet belőle szüleid, megérdemlek, hogy megüljön. Köszönöm, öreg anyám, de most már mennem kell. Jaj, Cicuskám, erre felejtsen megköszönni a galambóságot.
perc, Jaka. Már csak búcsúzni szeretnék, és még egyszer megköszönni a segítséget. Ami azt illeti, köszönetként te is segíthetnél rajtam. Mondd csak, bármit megtesz. Csak néhány cseppet locsolnám az életvizéből. Miért is nem? Marad még elegem. Hogy te milyen gyönyörű vagy? Leszel a párom? Már azt hittem, soha nem kérdezed meg. Leszek hát, de csak sorjában. Siessünk a vízzel, nehogy késő legyen. Édesanyám, megjöttem! Itt az életünkre! Drága fiacskám, az utolsó pillanatban érkeztél. Már alig van élet az édesapádban. Álmodok, vagy ébren vagyok? Mint a 20 éves lennék. Tele vagyok energiával. Jövünk a drága feleségem.